A mai videóban az RDS rendszerekről lesz szó, ennek több verziójáról. Az RDS rendszer egy angol betűszóból ered, mint Removable Deployment System, vagyis levehető, eltávolítható nyitórendszer. A modernebb kupoláknál észre lehet venni, hogy nagyon sok ember úgy száll le, hogy nincsen a feje fölött slider, ez ennek az egyik verziója, illetve a komplett, a full RDS rendszer pedig, amit a versenyzők használnak, főleg a swooposok, amikor azt látjátok, hogy úgy szállnak le a kupolával, hogy még konténer, nyitóernyő, slider, semmi nincs a kupola tetején, de gyakorlatilag csak a zsinórzat van és az ernyő. A rendszer alapvetően arra való, hogy az ernyő a legnagyobb sebességgel tudjon repülni, semmi ne fékezze. Egy nyitóernyő belobbanva, vagy akár killánnyal összeomlasztva a kupola tetején nagyon nagy féket ad a kupolának, illetve a slider, ha ott van a fejünk fölött, az is akadályoz egy csomó dologban, ami a profi kupola repüléshez szükséges. Nézzük először a slidert. A levehető slider lényege az, hogy a hevederzetünket szét tudjuk nyitni minél jobban. Aki volt már kupolakezelőn, és ismeri, hogy kell egy kupolával a lehető legjobban repülni, az tudja, hogy miről fogok most beszélni. Ahhoz, hogy a kupola tökéletesen repüljön, a lehető legtökéletesebben repüljön, ahhoz minél jobban ki kell terítenünk az ernyőt, hogy minél síkabb legyen. Egy normál esetben, amikor a slider lejön és a hevederek végén van, a slider összetartja a hevedereket, és ahogy nyílik a zsinórzat, fölötte a kupola íves marad. Minél jobban szét tudjuk engedni ezt a két pontot, a két háromkarikás rendszert, a kupola annál laposabb lesz, annál jobb lesz a felhajtó ereje. Ezt első körben a nem levehető slidereknél úgy lehet elérni, hogy a slidert lehúzzuk a hevedernek a tövéig, kiengedjük a mellhevedert, és ettől ez a két pont kijjebb kerül. Egy idő után, amikor már teljesen szét akarom engedni, még a heveder tövébe lehúzott slider is akadályozni fog, mert akkor viszont elkezd kifeszülni, ha fordulok, elindul fölfelé, csapkod, fékez, mindenféle baj van vele, erre találták ki a levehető slidert. Levehető slidert több cég is gyárt, alapvetően arról van szó, hogy a zsinórzaton 4 darab karika van csak, és maga a slidernek a textil anyaga, a textil része az egyszerűen hozzá van csatolva, és ezt egy mozdulattal le lehet oldani. Sokféle megoldás létezik rá, az Icarus kupoláknak ez a megoldása. Lehet látni ezen a videón, hogy az ember az ujját beleakasztja abba a két kis zsinórba, ami a slider alján fut, és ahogy meghúzza, gyakorlatilag teljesen elválik a slider a zsinórzattól, és úgy, ahogy van, az anyag a kezünkben marad. Ilyenkor ezt már csak el kell tenni a ruhánk alá, és lehet menni lefelé. De ettől még a kupola tetején a felkötőszalag, a konténer és a nyitóernyő ugyanúgy ott maradnak. Nem is gondolná az ember, hogy mennyire fékezi a kupola tetejét egy ilyen dolog. Akkor fogjuk ezt először megérezni, amikor először ugrunk full RDS rendszerrel, ahol a sliderrel maga a konténer össze lesz kötve, így a nyílásnál el fog szállni a konténerünk, hasonlóan egy tartalékernyőhöz, de mivel a sliderhez egy hosszú zsinórral hozzá van kötve, gyakorlatilag ahogy a slider lecsúszik, magunk mögött fogjuk húzni már a konténert, a nyitóernyőt és az egész felkötőszalagot. Amikor az ember először leveszi a slidert úgy, hogy rajta lóg a komplett nyitórendszert, akkor fogja megérezni, hogy egy gyors kupolánál ebben rendesen kapaszkodni kell, tehát komoly erővel kell ezt tartani. Ugyanez az erő fékezi a kupolánk legfelső pontját, mert ha ugye rajta van, akkor ez folyamatosan húzza maga után. Ráadásul a nagy baj vele, hogy egy fordulónál, amikor az ember jön ki a kupolával, ez a lehető legrosszabb ponton fékezi a kupola tetején, vagyis lendít minket vissza a kupola alá, hiszen húzza hátrafele az ernyőt, így a fordulóból sokkal kisebb ívet tudunk menni, mintha ezt levesszük.
nagyon fontos is lesz azoknak, akik már komolyabb fordulókat csinálnak, hogy amikor először full RDS-sel ugranak, újra kell méretezni a fordulójukat, mert igenis a kupola sokkal nagyobbat fog süllyedni. Ha valaki elkezd full RDS-sel ugrani, nagyon fontos kifejleszteni ennek a jó elrakási technikáját. Van rá sokféle módszer, általában a swooposok nadrágján van kívül hátul az egyik combjukon, amelyik kényelmesebb, egy jó nagy zseb, amiben ez belefér, mert gondoljuk el, hogy kezünkbe lesz a slider összegyűrve, rátekerve egy hosszú zsinór, utána a konténer, rátekerve a teljes felkötőszalag, majd a nyitóernyő. Ez egy jó nagy pak, azt kell elpakolni. Lehet látni egy-két swoopos felvételen, hogy olyan, mintha valakinek ilyen terhes hasa lenne, ők a hasukhoz teszik el ezt a cuccot, de általában érdemes a láb mögötti zsebbe elrakni, így ennek se lesz légellenállása. A következő videón látszik, hogy hogyan lehet ezt viszonylag gyorsan és gyakorlottan megcsinálni. Gyakorlott mozdulatokkal is ennyi ideig tart, és ezután tud az ember elkezdeni foglalkozni egyáltalán a helyezkedéssel, ami nagyon fontos egy ilyen gyors kupolás ugrásnál. Kevés idő áll rendelkezésünkre, hiszen nagyon nagy magasságban már helyezkednünk kell, és nagyon nagy magasságból fogjuk elvégezni a fordulónkat is. Ezért erre ki kell alakítani egy jó rutint, hogy a nyílás után minél gyorsabban teljes kontrollunk legyen a kupolán. Először irányba kell fordítanunk a kupolánkat, levenni a slidert, miközben ezt az egész dolgot végrehajtjuk, közben nagyon fontos, hogy a kupolánk jó irányba repüljön, és közelítsünk az ugróterület felé, vagy az adott pont felé, ahol éppen lenni akarunk, hogy mire végzünk, addigra minél közelebb legyünk. Ha háttal a reptérnek ezt megcsináljuk, mire visszafordulunk, már késő lesz. Az RDS rendszer alapvetően úgy működik, ugye az első fokozat, amit mondtam, hogy van egy levehető sliderünk, csak a sliderrel foglalkozunk. Gyakorlatilag egy ugyanolyan sliderünk van, mint a rendes ernyőn, annyi különbséggel, hogy maga a karika az, ami levehető róla. Az ernyőre ez úgy van felszerelve, hogy az zsinórzat ugye áthalad a karikán, mind a 4 sarkán, és a sliderhez a karika egy rendes sárga leoldható rendszerrel csatlakozik. A slider alsó élén van egy zsinór, amivel bele tudunk nyúlni, és amikor ezt meghúzzuk, megy egy zsinórunk ide, ehhez a sárga kábelhez, megy egy szembe, és van egy másik zsinórunk a slider másik élén, kétszer bele kell akasztani az ujjunkat, és ahogy meghúzzuk, itt látható módon, a sárga kábel kicsusszan onnan, és a slider teljes mértékben elválik a kupolától, mivel mind a kettő az ujjunkban, ahogy ezt meghúztuk, onnantól kezdve ez a kezünkbe van, és a slider eltűnt az ernyőről, el tudjuk rakni a ruhánkba, és már megyünk is lefelé. A sima levehető slidert és a full RDS rendszert gyakorlatilag ez a kis zsinór különbözteti itt meg egymástól, mint itt láthatunk. Amikor az emberek van full RDS-e, akkor fog kapni egy slidert a hozzávaló karikákkal, illetve megkapja hozzá ezt a kis Y zsinort, ez 3 darabból áll, össze lehet fűzni, nem egy bonyolult dolog. És a slidernek a hátsó élén van 2 kis fül, oda lehet csatlakoztatni. Ennek az lesz a lényege, mint elmondtam, hogy ennek a zsinórnak a végére fog csatlakozni maga a konténer kompletten mindenével együtt. Gyakorlatilag, amikor felszereljük az RDS-t, leakasztjuk a kupola tetejéről a konténert teljesen, a softlinkkel csatlakozik, és átakasztjuk a sliderre. És gyakorlatilag ez lesz az, miután az ernyőn kinyílik, és a slider lecsúszik, ezt levettük ugye, mint a videón is látjuk, levettük, és ez az a zsinór, amit szépen el kell kezdeni fölspulnizni. Megérkezik a konténer. Ilyenkor egyébként a kínlány rendszer ugyanúgy működik, tehát a nyitóernyőnk az be van omolva, szépen elrakjuk, sokféle módszer van rá, ki a saját fogásával, szépen fölspulnizzük az egészet. Fontos, hogyha az egészet egybe akarjuk betenni a zsebbe, ez így viszonylag nagy, ehhez olyan zseb kell. Én azt módszert szoktam alkalmazni, amikor idáig eljutok, először berakom az egyiket, majd utána berakom a nyitóernyőt, és így teljesen minden eltűnik a kupola tetejéről, és a kupola szabadon repül. Az RDS rendszer felszerelése. Ugrás után ugye ezt az egész cuccot vissza kell pakolnunk a kupolára. Maga a slider felakasztása tökéletesen megegyezik, akkor is, ha csak levehető sliderünk van, akkor is, ha full RDS-ünk. Ezt is van, aki szereti megcsinálni egyből, ott, ahol leszállt, de én ilyenkor szoktam, amikor elkezdem az ernyőt.
kupolát leellenőriztük, a két vállunkra dobjuk, akkor szépen a két oldala külön látszik, normál módon lóg alattunk, elővesszük a zsebünkből az RDS rendszert, először is kizárólag a sliderre van szükségünk. Ilyenkor kicsit gubancos, kiterítjük. Az első dolog, ami fontos, ez lesz a hátsó éle, hogy az egész slider így fog állni, és ahol a zsinorok vannak, az az alja, mivel én most a zsinorok felől vagyok, ez felénk kell, hogy nézzen, tehát átfordítom. Berakom ide a zsinorok közé, és az egyik sarkától szépen elindulok. A sárga kábelt ki kell húzni, és a karikára mindenféle csavarodás nélkül szépen fölmegy. Szépen egyenként, sárga kábel, sárga kábel, és a kábel végének van itt egy ilyen kis folyosó, ezt ide jól eldobjuk. Egy megvan, és szépen megyek. Ha elválasztom egymástól a zsinorokat, egyértelműen látni lehet, hogy nincsen benne semmilyen csavarodás. Sose kezeljük a slidert csomóban, mert akkor nem lehet átlátni, hogy mit csinálunk. Jó élet! A slider fel van rakva, akkor minden esetben ellenőrizzük, hogy kiterítjük, és látnunk kell, hogy a karikák rendben vannak, a slidernek az alját látjuk, és az RDS zsinór pedig itt lóg a kilépőér felé. Ha normál sima felrakható sliderünk volt, akkor itt folytathatjuk is a hajtogatást a teljesen hagyományos módon. Amennyiben RDS sliderünk van, magát a ernyő összehajtását akkor is ugyanúgy csináljuk, a végén majd ezzel a zsinórral kell valamit kezdenünk, illetve a végén lógó konténerrel, ezt mindjárt megmutatom. Kezünkbe a cucc, magát az ernyőt ugyanúgy kell összehajtani, még ezeket az extra kicsiket is, mint bármelyik kupolát. Pusztán a szabása miatt ez egy nagyon lapos cucc, ez egy Petra 73-as, igazából alapvetően ugyanúgy néz ki, mint egy rendes ernyő. Csak akinek nem ilyen arányú kupolához van szokva a szeme, annak kicsit furcsa lehet. Kicsit erősebb anyaga van, de hajtani ugyanúgy kell. Amikor a kupola ki van rendezve, most van először, hogy ezt a zsinort, ami itt lóg a kilépője felé, ide kell, hogy fogjuk. Ha zavarjuk, hogy útban van, akkor dobjuk ide a zsinórzat mellé, hogy ne legyen semminek útjában. A zsinór feszes marad, ez fontos, tehát nem szabad megtörni. Simán itt lóg, hozzáfogtuk a zsinórzathoz. És folytatjuk a hajtogatást. Eljutottunk idáig, a zsinórzathoz hozzá van fogva az RDS szalag, az látszik, így fog lekerülni a földre az egész. Mint normál esetben itt is nagyon fontos, hogy miután leraktuk a kupolát, a killline-t föl kell húzni, különben az ernyőnk ugye nem fog működni. Az, hogy nincs hozzákötve az ernyőhöz, az ilyen szempontból nem számít, a konténert ugyanúgy lefogjuk, és a killline-t föl tudjuk húzni. Ha a killline megvan, akkor jöhet a konténerbe helyezés. Fontos, hogy a RDS-nek a zsinórját azt tartsuk a kupola mellett, hogy ne menjen keresztbe semmi. Megcsináljuk a konténerbe helyezést. Aki hajtott már ilyen anyagból kupolát, tudja, hogy ennek a felesett réfa. Nagyon pici az anyag, vagy nagyon pici az ernyő maga, de a vastag és merev anyag miatt nagyon nehéz konténerbe hajtogatni. Az RDS zsinort azt itt fölül a két középső gumifül között helyezzük el. Maradjon is ott, amíg belekerül az ernyő a konténerbe. Lezárjuk az első gumiflecset. És az első gumifülecs lezárása után itt maradt nekünk az RDS zsinórnak a teljes hossza, ugye, ami a zsinórzattól megy föl a konténerig, ide a kupola mögé. Egyszerűen megfogjuk, és szép nagy spúrniba föl lehet szedni az ujjunkkal. Összefogjuk, és ide kupola mögé be lehet tenni. Gyakorlatilag ott vagyunk a felkötési pontnál, tehát gyakorlatilag ez a zsinór most a kupola fölött van, ha belegondolunk. Itt csak simán áthalad. Lezárjuk a másik gumifülecset.
és hagyományos módon folytatjuk a hajtogatást. Amikor ugye a kupola ki fog kerülni a konténerből, akkor az RDS zsinórnak el kell szabadulni onnan. Most ki is próbáljuk. Szépen, ahogy kihúzódik, és kimegy, a konténer el tud szállni, és ahogy a kupola elkezd feltöltődni levegővel, és a slider elindul, viszi magával az egész rendszer. És kész! Fontos, hogy a full RDS rendszer nagy sebességű ugrásokhoz, magas ugrásokhoz, ahol 200 km/h-val nyitunk, nem nagyon ajánlja egyik cég se. Az ernyő működni fog, ki fog nyílni, de egyszerűen annyira nagy a függőleges sebességünk, hogy az a zsinór, ami a slidert összeköti a konténerrel, ami ugye nyílás közben függőlegesen áll még először, a kilépőjelnél megy el, és hosszú távon sok ugrás alatt ez a zsinór kikezdi a kilépőjelet, és mindenféle problémákat okozhat a kupolán. Full RDS-sel alapvetően azért a komoly swooposok ugranak, akik alapvetően alacsonyról hajtják végre az ugrásukat, pár másodperces szabadecséssel, ugranak, nyitnak, ilyenkor a kupola azonnal elindul előre, és lehet is látni a külső felvételeknél, hogy szinte a nyílásból már ez a zsinór elindul hátrafelé, és magunk mögött húzza.